Most a piacnak a jelentése azt jelenti, hogy a nemzetközi pénzkartell befektető bankároknak nevezett spekuláns pénzemberei, ők a piac. Tehát a piac ma a spekuláns bankárokat jelenti, akik létre tudtak hozni több száz év alatt egy olyan pénzrendszert, hogy a gazdasági élet közvetítő közegét, a jeleket, amit pénznek neveznek, és ami ingyen van, azt egyedül ők állíthatják elő ingyen, és adhatják oda rendkívül drága, a sarc méreteit is meghaladó kamatokért, úgy, hogy mindenki másnak megtiltja, hogy ezeket a jeleket ő állítja. Mert korábban a szuverén uralkodók, vagy a szuverén államok állították elő ezeket a jeleket. Ingyen. A pénz az ingyen van. De hogyha én mindenki másnak megtiltom, hogy ezt a jelet előállítsa, és ezt az előjogot magamnak tartom fel, sőt, egy globális monopóliumot, magántulajdonban lévő monopóliumot csinálok belőle, akkor lényegében egy óriási hatalomhoz jutok, mert átveszem, mert minden gazdasági élet csak tervezéssel működik, elveszem a közhatalomtól a tervezést, azt én a gazdasági élet, az igazi értéket előállító gazdasági élet, a termelő gazdaság közvetítésére a jeleket előállító pénzkartell, én, az uzsorás, spekulás, átveszem a tervezési funkciót, csak az működhet a reálgazdaságban, ahol nekem, azon kívül, hogy regenerálódni tud az, aki a termelést végzi, át tudja engedni egyre nagyobb mértékben a jelért, a munkájának az eredményét, és amikor én az érdekeimet érvényesítem, akkor én magamat nem nevezem spekuláns bankárnak, spekuláns pénzembernek, hanem piacnak nevezem magamat. Holott a piac eredetileg azt jelentette, hogy lehetőleg szabadítsuk meg minden ilyen járadéktól, minden ilyen hadisarctól, mindenféle monopóliumpénztől, mindenféle extra adótehertől az értéktermelő reálgazdaságot, és az ettől megszabadítva szabadon működhessen. Ezt nevezték a klasszikus közgazdasági elmélet megalapítói szabad piacgazdaságnak. De ilyen szabad piacgazdaság nem létezik, hanem egy pénzuralmi rendszer van, ahol mindent az uzsorás bankárok döntenek el, a saját kényük kedve szerint, mert leráztak magukról minden ellenőrzési rendszert, tehát az ellenőrzési funkciót is önmaguk felett önmaguk gyakorolják, úgy is néz az ki, és hogy magukat szépítgető módon, tehát eufémisztikusan piacnak nevezik. Ez egy becézés. Szégyellem megmondani, hogy egy önző spekuláns döntött úgy, vagy akar még nagyobb kamatot, a piac akarja. Amikor a spekuláns zsarol, akkor az rosszul hangzik, hogy a spekuláns még több pénzt akar a semmiért. A piac aggódik, mert megnőtt a kockázat, és a kockázat miatt most kockázati felárad, holott a spekuláns még többet akar a semmiért. Tehát piac és a magántulajdonban lévő pénzvilágmonopólium tulajdonosainak a ilyen-olyan döntései. Rendszerint ezek zsarolások. Magyarország majdnem, hogy azt lehet mondani, hogy az elmúlt 2 évtizedben mindig pluszba volt. A hiány az onnan adódik, hogy Magyarországot a nemzetközi pénzkartell 1982-ig, tehát nem 89-ről van szó,
oly módon sikeresen eladósította, hogy azóta egyfolytában onnan van államháztartási hiány, hogy fizetni kell az eladósítás következtében az adósságszolgálati terheket, elsősorban a kamatot, méghozzá a kamatos kamatot. 1982 azért lényeges, mert még a régi rendszer van, még Kádár János vezeti az országot, 82. És akkor itt járt Magyarországon a Nemzetközi Valuta Alap, ugye a IMF, akkori vezetője, Jacques de la Rosière úr, aki elmondta Kádár Jánosnak, hogy ezt már többször Bogár László is megemlítette, hiszen ő neki meg ezt pontosan de la Rosière mondta el, tehát személyesen, hogy a nemzetközi pénzkartell eladósította Magyarországot, valójában a Magyarországra vonatkozó érdemi döntések már nem Moszkvába fognak megtörténni, hanem ennek a pénzkartell világbirodalmának az illetékes központjaiban, és Kádár ezt tudomásul vette, és mondta, hogy hát mi nekünk van gyakorlatunk abban, hogy ilyen birodalmi keretek között mindig a megfelelő hatalmi centrumot kiszolgáljuk. Ahogy kiszolgáltuk keletet, ki fogjuk szolgálni nyugatot. A dolognak az a lényege, hogy az eladósítás miatt a magyar államháztartás mindig deficites lett az adósságszolgálati terhek miatt. Ez ma úgy néz ki, hogy ma körülbelül Magyarország nemzeti összterméke olyan 27 000, 28 000 milliárd forint. Ebből 7 000 milliárd az adósságszolgálatra, profitra, kamatra kimegy az országból. Vagyis nekünk mindig az elsődleges mérlegünk pozitív, vagyis az ország kevesebbet költ, mint amennyit megtermel. De mivel rajta van egy elképesztően nagy adósságteher, ezáltal nem csak a teljes többletet át kell engedni ennek a pénzkartellnek, hanem még kölcsönt is kell mindig fölvenni, hogy az adósságszolgálati terheket és a kamatokat fizetni lehessen. Innen van az, hogy deficit. Na most a pénzkartell, tehát ez a világ fölé nőtt és az államok fölött működő hálózat, pénzügyi hálózat, ez arra törekszik, mert ő tudja, hiszen több ezer éves múltja van. Nem egy ezer éves, több ezer éves múltja, és a mostani rendszernek is kb. 250 éves múltja van, tehát egy hosszú világstratégia alapján működik, és ő tudja, hogy ahhoz, hogy egy országnak meglegyen tartósan az eladósítás után a fizetőképessége, vagyis mindig tudja fizetni az adósságszolgálatot és a kamatokat, ahhoz körülbelül mi az, amit neki el kell érni? Körülbelül legyen olyan 2-3%-os növekedés a reálgazdaságba, a termelőszektorba, amely az értéket előállítja, és a kamatnál pedig, hogy megmaradjon egy országnak a fizető képessége, olyan költségvetéssel kell rendelkeznie, hogy az a költségvetési hiány az adósságtörlesztés után is ne haladja meg a nemzeti összterméknek a 3%-át, illetve az adósság egészének nem szabad nagyobbnak lenni, mint a nemzeti összterméknek a 70%-a. Na most Magyarországon onnan, tehát amikor deficit célről beszélnek, az azt jelenti, hogy ne adósodjál jobban, mert akkor én nem fogom megkapni a pénzt, esetleg csődbe mehetsz, és én elveszítem a pénzemet. Ha ezt a célt te nem teljesíted, akkor én nekem uzsorás pénzkölcsözőnek, aki egyébként a levegőből állítom elő a pénzt,
és ezzel a pénzzel én zéró értéket állítok elő, de akkor az a sérelem ér engem, hogy akik a valódi értéket előállítják, az én jelemet, amit én ingyen van, ami nekem ingyen van, azért nem kapom meg azt az árumennyiséget, amire én, mint uzsorás, igényt tartok. Mert egyébként innen adódik az, hogy unblock ez a kamattal működtetett, fedezetlen hitelpénzrendszer, ahol a pénzt a levegőből állítják el, és azáltal jut fedezethez, hogy kikölcsönzik államoknak, vállalatoknak, magánszemélyeknek, és amikor azok elkezdik azt törleszteni, akkor válik fedezetté, akkor lényegében nincs másról szó, mint hogy a közhatalom felé növekedett, és azt az ellenőrzése alá vett nemzetközi pénzkartel, egy szervezet, vagy immáron globálisan megszerveződött pénzhatalom, ő egyszerűen benyújtja azt az igényét, hogy mennyit vár el azoktól, az emberiség egészétől, hogy azt neki évente átadja a semmiért. Mert a pénzkartel hozzájárulása az emberi élethez, az emberi értékek előállításához zéró. Szó sincs arról, hogy a magyar társadalomnak azért vannak pénzügyi problémái, mert többet fogyaszt, mint amennyit megterhel. Ez az egyik szokásos neoliberális megtévesztés, dezinformáció, vagy nyugodtan nevezzük hazugságnak. A hitelminősítők azok valójában ennek a pénzkartelnek az alkalmazottai, és mindig azt a hitelminősítést teszik le az asztalra, amit azok megrendelnek tőlük, akik őket finanszírozzák. A hitelminősítők a pénzkartelnek azok az intézményei, akiket a pénzkartel fizet, őtőle kapják a jövedelmüket, és az a feladatuk, hogy egy-egy országra és egy-egy világrégióra ráállítsanak olyan 100-150 szakértőt, akinek az a munkája, hogy nap mint nap figyeli ezeket, a legkülönfélébb egyenletekkel beméri, hogy hol lehet és milyen technikával még pénzt leszívni róluk. Vagy úgy, hogy emelem a kamatot és úgy, vagy úgy, hogy csökkentem a kamatot, vagy úgy, hogy megemelem az árfolyamot, vagy úgy, hogy szóval a legkülönfélébb méréseket bevégzik, és ehhez képest állandóan nyomon követik, hogy milyen az országoknak a teherviselő képessége és a fizető képessége a rájuk sózott adósság szolgálat következtében. És ennek megfelelően vannak bizonyos, a legjobb minősítésnek számít az AAA, aztán van AAA mínusz, aztán van csak AA, aztán AA mínusz, és aztán lehet B, stb. Egészen le lehet menni olyan kategóriába, ilyen betűjelzéssel, ami már a bóvlinak a kategóriája, vagyis ami értéktelen. Mert miről van szó? Ez a pénzrendszer, ahol ez a pénzkartel a saját monopóliumává, magánmonopóliumává tette a jelek előállítását, megtiltotta minden államnak, hogy például az adó bevétele fedezetére pénzt bocsásson ki, ahogy ez korábban volt, hanem csak azt engedi meg neki, hogy minden állam adóslevelet bocsáthat ki a pénz bevétele, vagy az adó bevétele fedezetére. Hát adóslevél, államkötvény, kincstárjegy, ezeknek különböző nevük van, kicsit különböznek is abban, hogy hogyan kell kezelni őket, milyen a hozamuk, de ez mind adóslevél. Ezeket az adósleveleket az államok, a közhatalom ennek a nemzetközi pénzkartelnek és az ő hozzá tartozó bankrendszernek fölállja meg a bankoknak, alapoknak, a legkülönfélébb nevük van, ilyen befektetési alap, olyan, fölajánlja megvételre. És akkor már az állam elkezd kamatot fizetni ennek a magán pénzmonopóliumnak, holott, hogyha
ő közvetlenül pénzt bocsátanak ki az adóbevétele fedezetére, senkinek nem kellene neki kamatot fizetnie, sőt a pénzkibocsátásból származó jövedelem, amit úgy hívnak, hogy szenyorás, az is az övé lenne. Ez a kamara haszna, az régen korábban, például a középkori Magyarországon, és ezt úgy nevezték, hogy a kamara haszna. És ez francia szóval szenyorás, ez szakkifejezés. Ez a pénz is a közhatalomból élne. Most az ebből származó hatalmas jövedelem is ezért a magántulajdonban lévő nemzetközi pénzkartellé. Vagyis amikor ilyen rendszer van, hogy az államoknak a pénzkartell megtiltja, hogy az adóbevételük fedezetére pénzt bocsássanak ki, hanem csak adóslevelet bocsáthatnak ki, akkor ő mindig tudja zsarolni őket azzal, mert vagy átveszi ezt az adóslevelet annyi kamatért, amennyiért a közhatalom el akarja adni, vagy kér érte 3-szor akkora kamatot, vagy 2-szer akkora kamatot, vagy mint ahogy most Magyarország esetében is itten habozott megvenni, sőt most már Németország esetében is habozott, mert még az uzsorás nem fér a bőrébe, ha megteheti, még több kamatot kér. Ez az úgynevezett piac, amit szépítgetően, ugye nem mondhatjuk, hogy a gátlástalan uzsorás, aki nem fér a bőrébe, azt nekünk piacnak kell nevezni. A piacok így, a piacok úgy, az uzsorások így, és az uzsorások úgy. Hát ezt meg kell tanulni.